Szerusztok, na, dobra vécser! Itt vagyunk a VIP GSM disztribúciós központjának a központjában, és megpróbáljuk elérni Zsoltot, hogy rávegyük egy kis interjúra, hogyha benne lenne, úgyhogy roncsunk is be a központba. Gyertek ám be! Jó napot kívánok! Szabad egy interjút a Zsolt? Nagyon elfoglalt? Tisztelettel, mérnök úr. Zsolt vagyok. Hát gondoltunk egy kis ilyen interjúra, hogyha elmesélni, hogy alakult ez az egész. A VIP GSM, így van, a VIP. Ezt már szeretem. Oké. Szia Zsolti! Azért hívtalak ide, hogy kicsit gyereki ne ülj otthon, hogy beszélgessünk, hogy kezdődött az egész VIP, mivel kezdődött, mi volt az első lépés, hogy alakult meg ez az egész, ami most van. Köszi a hívást. Már régen szerettem volna mondani ezt a történetet, hogyha kíváncsi vagy, akkor elmondom neked. Azért hívtalak ide? Amúgy van egy vizet töltöttünk, ugye? Jó. Igen. Hát, mint minden jó sztori, ez is egy bulival kezdődött. Elmentünk a haverokkal bulizni, 2012-t írunk. Pont az a világ végés időszak. 2012-t írunk, egy nyári este, a Mokkába voltunk, Udvarhelyen volt egy ilyen szórakozóhely, a Mokka. Hát sajnos bezárt. Igen, és a Mokkába ott voltunk, bulizunk, és mondják a haverok, hogy lent a Keresztúron, a Sóskúton, akkor még volt buli, hogy menjünk le Keresztúra, a Sóskútra bulizni. Hát mondom, menjünk. Voltunk két autóval, egyiken, hát én nem ittam alkoholt, akkor sem, mai napig nem igazán iszom. Nem. Én voltam a sofőr, az én autómmal mentünk, és még egy autóval, és elindultunk Keresztúra, a Sóskútra, de nem sajnos, de szinte tragikus vége lett ennek a bulinak. Hát igen. Lefele Bögözig értünk el, picit a másik autóval versenyeztünk, hogy ki tud gyorsabban menni. Persze. És Bögözbe a vasút előtt van egy nagy kanyar, ilyen visszafordulós kanyar, és abba belementem egy elég nagy sebességgel, és a kocsim, az autóm kicsúszott, kiüttem a kertet, kiüttem a kútot a kerten belül, és neki mentem a háznak frontálisan. Hál' Istennek az autóból kiszálltunk mindannyian. Nem történt semmi baj? Ez egy éjjel volt, éjjel 3-4 óra fele volt ez már, 2-3 fele éjjel, úgyhogy az autóból kiszállt mindenki, az autó összetörött fullba, én csak annyira emlékszek, hogy mikor kisodródtunk így kert, kút, ház, így és ahogy kiléptem az autóból, kiszálltam, 2 léptem, és beleestem a kútba. Hova fajul ez a történet? Mert ahogy kivittük a kertet, utána kivittük a kútat, ilyen régi fajta gémes kút volt, annak levittük a tetejét, csak a lik maradt, és neki mentünk a háznak, és éjjel nem láttam semmit, ugye kiszálltam az autóból, és puf, 2 léptem bele a kútba. Egy olyan 4 méter mély kút volt, benne még volt víz is, de szerencsére az adrenalinnak a segítségével beleestem a vízbe, de ugye az a lendülettel úgy valahogy ki is jöttem. Ugye ez a régi fajta kút volt, nem a mai ez a kútgyűrűs, hanem ilyen kőből volt kirakva, és föntről még valaki benyújtotta a kezét is, és úgy valahogy kimásztam, kihúztak, úgyhogy ez a fele így indult, hogy a kocsi baleset el. Na de ebből kifolyólag ugye az autó összetört, és nem volt pénzem a javítására. Akkoriban egy Opelem volt, egy G-Astra, és javítása akkor valami 8-9 ezer lejébe került volna az autónak, meg hát akkoriban elég nagy pénz volt, most se kicsi pénz, de akkoriban 13 éve, főleg, hogy nem is volt még munkahelyem nagyon, meg akkor végeztem a sulival nemrég, 1-2 éve, úgyhogy fogtam a fejemet. Hál' Istennek nem lett bajunk, annak örventem, hogy mindenki egészségesen éppen kiszállt az autóból, de viszont az autó javítására nem volt pénzem, és kellett az autó, mert 20 évesen kocsival kell menni jobbra-balra, ugye, bulizni ide-oda, úgyhogy nem értünk el a Sóskútra, csak a kútig.
akkor... Azt akartam, hogy ez az idézet, ez a cseverővederbe, ez rád ez Igen, igen. Aztán másnap vissza kellett, ugye ez rendőrség kijött, be kellett menjünk a rendőrségre, ott papírokat írtak, stb. Kaptam egy büntetést, szerencsére nem lett nagy ügy belőle, mindenki egészségesen éppen kiszállt az autóból, másnap mentem kertet javítani, és aztán majd tovább a biztosító intézte a dolgokat, én pedig letudtam egy ennyivel, nekem ami hátra maradt, az autónak a javítása. Na de, nem volt rá pénzem, ugye, ahogy mondtam, de volt egy telefonom, egy okos telefonom akkoriban. Milyen telefon? Emlékszem. Igen, emlékszem, egy HTC Desire, valami volt, HTC valami telefonom volt, ami már most már mai nap nem igazán Hát nem. piacképes telefonok, de akkoriban a HTC volt az egyik legütőképesebb telefon. Na, és a telefont úgy gondoltam, hogy el kell adjam ahhoz, hogy tegyek hozzá az autójavításához, mert kölcsönkértem, minden pénzt összeszedtem, aki ismerősöm volt, vagy rokonságból, meg a saját telefonomat is gondoltam, hogy eladom, és felraktam árulni drágábban, mint ahogy megvettem. Mit tudom, megvettem én 500 lejért, és feltettem árulni 800 lejért. Facebookra mi a? Igen, Facebook, igen. Akkor nem volt még nagyon TikTok, meg Instagram, hanem csak a Facebook volt. És feltettem árulni Facebookra, és egy-két napon belül eladtam, és rájöttem, hogy eladtam a telefon drágábban, mint ahogy megvettem. Ez működik. Ez működik. Akkor veszek még egy telefont, és eladom azt is. Ugye akkor nem volt így pénzem, hogy vegyek több telefont, hanem eladtam egyet, vettem egyet, eladtam egyet, vettem egyet. És akkor rájöttem, hogy Facebookon keresgéltem, akik a telefonokat árulják, hogy melyiket látom olyan árba, hogy még meg tudom venni, kialkudom az árát, utána el tudom adni jobb árba, és akkor így kezdtem venni még egyet, eladtam. Kezdtem venni még egyet, eladtam. És azon a nyáron, amikor volt ez a baleset, pont mentünk a tengerre. Na, arra összekapartam 1000 lej költőpénzt, ha jól emlékszem, és mikor lementünk a tengerre, ott sétálunk a parton, ez az, és nézem az árusok, árulnak tokokat, fóliákat, és tudtam kb. Itthon mennyi egy tok se egy fólia, és néztem ott mennyi. Hát mondom, óriási különbség van, tehát ott sokkal jobb árba volt a tengeren, a román tengeren. A költőpénzemnek szinte 90%-át elkötöttem tok és fóliára, alig maradt ilyen fagyira meg kajára, minden kötöttem, 2 zacskó tokot, fóliát vettem odalent a tengeren, ez 2012-ben volt, és mikor hazajöttünk a tengerről, itthon kipakoltam a lepedőre az egészet, ott van az ágyon a pokorócra, és befotóztam, az a kép meg is van még a Facebookon fent van, és feltettem Facebookra, és kiírtam, hogy eladó tokok, fóliák, milyen telefonra, milyen árba, és néztem, kezdnek írogatni az emberek. Minden nap valaki írt, van ilyen telefonra, van olyan fólia, és otthon a mamának a pincéjébe jöttek oda az emberek házhoz, tettem fel a tokót, tettem fel a fóliát, és valahogy így indult el ez a telefonszerelem, és aztán magát adta, egyre több kliensem lett, egyre többen érdeklődtek, egyre több telefont vettem, és ezzel egyidejűleg pár hónapra rá elkezdtem járni a kocsipiacra. Itt Udvarhelyen van egy kocsipiac, ahol bazárt mindenfélét árulnak, és egyik barátom akkor már régebb ott árult egyebet, és ő intézett be oda, hogy kapjak egy helyet. És akkor te ott... mire elkezdtem járni a piacra, arra az autót, hál' Istennek meg tudtam javítatni, az a lényeg, kigyűjt a pénz, meg stb. Tehát valahogy kiárultam, meg megoldódott valahogy ez a probléma, meg lett az autó, volt, amivel járjak piacra. No, nem kellett biciklizni. Igen, emlékszem, még az első kocsipiacra úgy mentem le, hogy körülbelül egy zacskóba elfért minden, amit vittem árulni. Volt 3-4 telefonom, még arról is megvan a fotó, hogy van egy kicsi vitrinem, ki van téve a kocsi csomagtartójába, 3-4 telefon, pár darab tók. Ja, hogy oda árulzod a csomagtartóba. Igen, pár darab tók, és a kaputára pakoltam ki, nem is a csomagtartóra akkor még, mert annyi cuccom volt csak, hogy még nem úgy tettem ki őket, hogy egymás mellé, hanem egymástól távolabb, hogy minél nagyobb helyet töltsön, érted ki? Okos vagyunk, okos. És emlékszem, az első kocsipiacos árulásomkor árultam valami 200 lejt, ami nagyon jó volt. Tehát én, ha 5 lejt árultam volna, és örventem volna neki, de akkor a sikerélmény volt az a piac, ugye, hogy kezdtük Facebook, akkor utána már kocsipiac, hogy mindig éreztem, hogy van értelme csinálni, úgyhogy ez a kocsipiacos sztori, ez ment vagy 2 évet.
De eközben minden reggel a kocsipiacra, amikor lementem, minden vasárnap, mikor volt a piac, én reggel 5 órakor lementem a piacra, és mikor a romák hozták az árut külföldről a kocsipiacra reggel, és ők úgy kiöntötték sárosan, mocskosan az ilyen telefonkábeleket, meg mindenféle telefonos tuccot. Én reggel 5-6 órakor lementem, kiválogattam, ami jó volt, megpucoltam, megvettem tőlük ugye apró pénzé, és mire az emberek begyűjtek a piacra olyan 9-10 óra fele, arra gyönyörűen összegumizva, megpucolva eladtam 5-szörös áron. Tehát tőlük nem vették volna meg, de tőlem megvették, mert volt bizalom felőlem az emberek fele. Igen, egy kicsit ugye kis pucolt. Tehát itt a lényeg mi volt a hozzáadott érték. Ott is már ráéreztem arra, hogy hozzá kell tenni valami értéket, nem elég, hogy megveszem, továbbadom, hanem egy kis... Egy-két kedves szó is ugye közben. Igen, a másik, hogy megpucoltam, most összegumiztam, és maga, hogy kiraktam a piac, esztétikát, igen. Úgyhogy ez így ment évekig, hónapokig, és aztán a kocsipiacsal annyi lett, hogy már egy idő után nem volt annyira... Nem volt hely a kapután. Nem volt hely a kapótán, amúgy igen, nem volt hely a kapótán, lett utána egy nagyobb asztal, egy még nagyobb asztal, lett egy sátor utána, tehát ott is megvolt a lépcső, növekedett az áru, már volt pokrócafűzre kitelítve nájlon, oda is volt téve, tehát ezekről mind vannak fotók. Akkor már a fülnedben nem féltek el. Nem féltek, hál' Istennek, úgyhogy egyre többet árultam, egyre jobban ment, és idő után akkor nem volt még cég, elkezdtek egyre jobban ellenőrizni a piacosokat, mindenkit, hogy milyen árut, mit árulnak, honnat van. És egy idő után már nem volt kedvem aztán piacolni, de ezzel ellentétben, míg elhagytam abba a piacolást, meg lett az első üzlet. Amin nagyon sokat gondolkodtam, hogy nekem megéri, én itt csak egy üzletet, meg plusz kiadás, bér, stb. Persze. És a kicsi bódé, azt úgy hívtuk annak idején, a kicsi bódé, itt a udvarhelyen a rendőrség mellett, még mindig rajta van a banner. Az volt a... Jártál ott? Persze. Tényleg? Persze. Annak idején, ott volt 2012-ben kezdődött ez a telefonos árulás a balesettől, és 2014 nyarán, tehát körülbelül 2 évre rá, piacozás minden együttvéve, 2 évig volt, hogy próbálkoztam, úgy láttam, van kliens, növekszik, és lett 2 évre rá egy üzlet, egy kis butik, bódé. Na, ezzel tehát egyenlően még volt a piac is egy pár hónapot, de aztán, mint mondtam, hogy már nem érte meg járni a piacra, abból a szempontból, hogy... Kevés volt a profit? Nem a profit, mondom, ez az ellenőrzések, stb. De aztán, hogy lett üzlet, akkor inkább már oda koncentráltam az üzletre, és nem is tudtam már igazán levinni annyi árut, hogy mindent kipakolni mindig az üzletből. Egy darabig ment, hogy kipakoltam fullba a boltot, lementem, másnap vissza, úgyhogy... Időigényes az egy. Na, de a lényeg, hogy idő után maradt az üzlet. A kicsi bódi, ami ment majdnem az is még 2 évet, aztán majd valami ok miatt be kellett zárjam az üzletet. Hát igazából nem valami ok miatt, mert volt 2 ellenőrzésem ott is, igazából ANAF. Annak idején nagyon járt ez az ANAF, itt Udvarhely környékén, feljelentések alapján minden, és kaptam két, igen, az ilyen kis üzleteket, és kaptam 2 büntetést, és úgy gondoltam, hogy ezt akkor nem csinálom én így tovább, mert többre büntettek meg, mint amennyi sztokkom volt, és bezártam. Na de itt gondoltam egy nagyot. Ez nem ment el a kábed akkor. Nem, itt gondoltam egy nagyot, és egy pár hónapig be voltam zárva, nagy trauma volt, hogy ezt az évek alatt, amit felépítettem idáig, úgymond porrá válik, semmivé válik, de viszont vettem meg magamon egy erőt, az alatt még bezártam a boltot, pár hónapig otthonról árultam, tehát ami sztok maradt az üzletből, otthon csináltam egy polcot, kiraktam, és ugyanúgy visszamentem a kezdetekhez, mintha nem lenne üzlet, otthonról, polcról feltettem a telefonokat, úgy árugattam, jöttek házhoz, odaadtam, elvittem, stb. Facebookra, igen. És gondoltam egy nagyot, és kerestem egy nagy üzlethelyiséget, ahol hivatalosan mindent úgy, ahogy kell, mint a nagyok, tudunk csinálni. És minden el is fér a polcon. És minden el is fér a polcon, igen, nem kell szűkösködjünk. És így kaptam meg 2016-ban ezt a jelenlegi udvarhelyi üzlethelyiségünket, ahol vagyunk, és azóta meg is van az üzlet, úgyhogy mikor beköltöztünk ide a nagy üzletbe, hál' Istennek az a kimaradás nem érződött, utána egy új lendülettel jöttünk vissza a piacra, már nem egyedül voltam, hanem körülbelül 5-en indultunk, akkor már volt szervizesünk, volt
külön eladó, tehát nem én csináltam mindent, hanem már úgy le voltak osztva a munkák. A kicsi bódiba is, bocsánat, ott sem egyedül voltam, mert a vége fele ott is már lett egy szervizes, meg öcsém a vége fele ő is csatlakozott oda, tehát a testvérem is az elejétől fogva már besegített, igen, együtt dolgozunk, úgyhogy és a nagy üzletből pedig folytatódott 2016 után, 2017-ben a kicsi bódét visszanyitottam rá 1 vagy 2 évre. Igen, de addig mi történt azzal a bódival? Valaki más ki lett? Addig a kicsi bódét mai napig bérlem. Igen? Kötődik is hozzá, de viszont a reklámfelület, banner van rajta. Igen. Banner van rajta. Érdekes. Igen. És úgy gondoltam, hogy annyira ment a nagy üzlet, hogy nyitok még egyet udvarhelyen, tehát visszanyitom a régi kicsi bódét. Megpróbáltam megint, akkor inkább ráálltam csak, hogy ilyen tartozékos üzlet legyen. Tehát nem telefon, csak tokok, fóliák, meg egyéb tartozékok. De 1 évet erőtettük megint, kijött zéróba, minimális pluszba, de végül is döntöttem, hogy mégsem. Egy elég udvarhelyen. Meg hogy a figyelmet is átadott. Igen, de rá 1 évre, 2017-18-ra csak gondoltunk egyet, és Segesváron nyitottunk egy üzletet, 18-ban. Jó mondom én? Bocsánat, 19-ben volt az. 18-ban volt még egy üzletnyitás, az a Junior étteremben. Nem tudom ezt pontosan. A lényeg... Volt üzlet? Igen. 19-ben lett Segesváron egy üzletünk, és azt hiszem 19-ben ugyancsak lett a Juniorban még egy. Udvarhelyen volt a Junior étterem, vagy van most is, és oda lett még egy üzlet. Na, az megint ment egy 1,5 évet, de a Covid kezdetekor, 2020 év közepén, az 19-től 2020 év közepéig ment, de az is úgy erőtetettem, hogy bezártuk azt is. Tehát Udvarhelyen volt effektív 3 üzletünk, nem egyszerre, de viszont így az évek során, de viszont a nagy üzlet volt az, ami átvészelt Covidot, mindent, úgyhogy hál' Istennek mai napig működik. Épp ezt akartam kérdezni, ugye 19-ben mondtad, hogy nyitottad Segesváron. Igen, 19-ben Akkor Segesváron. ugye 20-ban volt ez a Covidos, Igen. Azt nem tudtuk, hogy mi következik. Igen. Hát pont azt akartam, pont mire elindult volna, arra kapta a nagy. Igen, hát be is volt a Covid alatt zárva 1-2 hónapot, na de miután lejárt a Covid 2022-ben, megint jött egy új ötletünk, egy lehetőségünk 2022-ben, ha jól emlékszem, keresztül is nyitottunk egy boltot. 23-ban, 22. Meg kell nézni, pontosan nem tudom már én sem. Tehát a lényeg, hogy jelenleg van Udvarhelyen, Segesváron, meg egy keresztúron egy üzletünk, úgyhogy ezzel a 3 üzlettel robogunk, és 12 kollégával előre. És folyamatosan próbálunk megújulni, tehát olyan nap nem történik szerintem, vagy hét, hogy valami újdonság, újítás ne legyen az üzletbe. Hát ugye muszáj, hogy akár maradjon. Reklámtéren, akár akciók téren, tehát rengeteg jó kollégával dolgozok együtt, rengeteg jó emberrel, jó csapatunk van, úgyhogy ezt nem magamnak köszönhetem, hanem ez egy csapatmunka, hogy jelenleg állunk. De úgy érzem, hogy most több mint 10 éve vagyunk a piacon, és most kezdek ráérezni, hogy kell ezt csinálni. Tehát én még úgy érzem, hogy a java hátra van. Ez, ahogy idáig eljuttunk, ez csak mondhatni a szerencsének köszönhető, meg a lelkesedésünknek, de most már átjöttől felől tudatosan szeretném csinálni, úgyhogy nagyon erre vagyunk ráva, hogy visszafektetünk, alapozunk programokat, rendszereket. Tehát most 2025-ben megértük, hogy lett egy raktárunk. Van egy raktárhelyiségünk, ahol éppen most vagyunk. Ez egy több mint 100 négyzetméteres raktár, ahol van stockunk, külön marketinges, külön könyvelő, meg ez a hely, ahol ülünk. Úgyhogy vannak tervek. Ez az érdekes az emberben, hogy mindig elér egy szintet, és azt hiszi, hogy na most kezdj érteni, aztán tovább megy, és akkor igazából azt veszi észre, nem is értette, hanem most érti. Ugyan mindig ilyen lépcsőfokon. Abszolút. Tehát én tényleg most ugye tavaly volt a 10 éves évforduló a VIP-nak, az üzletnek. Erre egy óriási bulit szerveztünk fenn az Áraó étteremben, fenn a buli helyen, van az Áraónak egy ilyen bulis fele. De ilyen bárki jöhetett, vagy csak a cég? Bárki, tehát kellett belépőt venni, de bárki jöhetett, tehát nem volt ez a zárt körű buli, hanem több mint 5-600 személy volt a bulin. Aki volt, az gondolom még emlékszik rá, tavaly májusban volt. Vagy ha nem emlékszik, akkor tényleg jó buli volt. Úgyhogy gondoltuk, hogy mivel tudnám megünnepelni ezt a 10 éves évfordulót, most egy telefont kisorsolunk, az egy
mindenki kisorol egy telefont, vagy valami Azt azt más is csinálunk. csinálja, úgy Voltunk csinálni egy 10 éves VIP bulit, születésnapi bulit, ezt megcsináltuk, elég nagy költségkeretje volt, úgymond, de én mindig hosszú távon gondolkodom. Úgy érzem, hogy majd időben megtérül, de lejárt jó volt. Hát nem ismertebb is lett, úgymond így. Hát igen, úgy vagyok, hogy mindig Játék. nem azonnal térülnek meg a befektetések, hanem úgy gondolom mindig a jövőre kell nézni most, hogy rengeteg banderünk van kirakva, rengeteget költünk reklámra, videókra, meg ez a buli. Ez mind, ha az embernek van egy víziója, egy terve, az mindig hosszú távon tud megtérülni. Tehát ez nem úgy van, hogy most elkötöttem 10 000 reklámról ma, és már hónap 10 klienset több Persze, a van. brandépítés. Hanem abszolút, ha van egy víziónk, hogy hova akarunk eljutni, akkor ezt bele kell tenni a munkát. Persze jól kell beletenni, de úgy gondolom sokat léptünk előre, meg hátra is. Na, én arra jöttem rá, hogy a legkönnyebb elérni valamit, de azt megtartani, onnan még felfelé haladni, na az az igazán nehéz munka. Ez így van. Tehát mostanában elég sokat küzdünk ezzel, hogy ami van, azt megtartsuk, és innen fölfele menjünk. Tehát kiadások nőnek, egyre nehezebb a piac, egyre több a konkurens, egyre többen vásárolnak online, úgyhogy mindig hozunk be valami újításokat, mint például egy pár hónapja, közel egy éve elkezdtük a standokat. Ami azt jelenti, hogy vannak ilyen tartozékos standjaink, amiket kihelyezünk különböző ABC-khez, benzinkútokhoz, különböző Ez üzletekhez. egy mozgó valami? Vagy Hát egy ilyen stand, mint akár a MOL benzinkutaknál látsz ilyen standokat, hogy különböző telefontartozékok vannak rajta. Na, kitaláltuk mi is ezt, kisebb volumenben egyelőre, de az a terv, hogy akár itt a megyében vagy Romániában több 100 ilyen standunk legyen, most még csak pár darab van, itt a környéken, hogy partnereket keresünk ilyen téren, benzinkútak, ABC-k, és egy korrekt feltétellel, jó lehetőséggel, tehát tényleg csak aki ad egy helyet nekünk, annak az csak jól járhat. Tehát nem kell semmi energiát, semmi pénzt beletegyen, mindent mi adunk, standokat helyezünk ki. Ez azért jó. Valságon lakik valaki, vagy különböző falvakba, kell egy töltőfej, egy autós tartó, kábel, fülhallgató, bármilyen telefonkiegészítő, megkapja ott a helységbe, a faluba, ahol lakik, nem kell beutazza 30 km-t a városba, és megvegye. És a másik, hogy ugyanabban az árban megkapja, mint itt a városban. Úgyhogy ez egy újabb projekt a... Spóró magyarul. Hát igen, ez egy újabb projekt a standokat kialakítani, meg próbálkozunk online esetleg értékesíteni webshoppal. Na, úgyhogy még rengeteg terv van, aztán vannak még távlati tervek is. Úgyhogy van még energia, van bennem, a motor az úgymond én vagyok, meg van egy csomó jó ember, akivel dolgozok, csak már idegileg nem kezdem bírni, őszintén megmondom. Ideg alapot vagy? Ideg alapon nem kezdem bírni mostanában. Azt akartam kérdezni, hogy mikor érezted azt, hogy az egész a csúcson van? Mikor volt az a golden era, amikor azt mondtad, hogy na most nagyon-nagyon jól megy? Hát én azt kell mondjam, a legjobb évünk az a 2023 volt talán, a 2023-as év. Tavaly is még jó volt, de tavaly évvége fele már inkább lefele. 2023-24 mondjuk ezt, ez a 2 év. Az elmúlt 1-2 év volt, ami csúcs volt mindenféle szempontból. De viszont a tavalytól kezdek. Tehát igazából ez úgy van, hogy mióta kezdünk rendszerekbe dolgozni és tudatosan, egyre rosszabban megy. Hát igen. Például ugye Mikor- az sokszor mikor előfordul, figyelek hogy- mindent. Igen, hogyha nem figyelsz annyira rá, mint ha nem is tudom, ösztönből jönne, akkor néha több, de hogyha energiát fektetsz abba, hogy most jobb legyen, még mindenre figyelj, minden apró részletre, lehet, hogy ez Pontosan. nem tudom, hogy miért rontja el, pont az ellenkezője kéne tölteni, de én is sok mindenben észrevettem ezt, hogy Tehát például, mikor vannak idején volt a kicsi bódé, vagy még az üzlet is eleinte, semmit nem néztünk. Csak vettük az árut, eladtuk, hogy mennyi van, hány darab, mennyibe vettük, stb. Semmit. Jó, Jó az volt. úgy. Annyit láttam, hogy a kirakatban gyűjtnek a telefonok, egyre több a sztok, ennyi. Majd fejjel már tudatosan nézzük. Rendszerek vannak, diagramok, statisztikák, hogy miből mennyit adunk el, mennyi a forgalom, mit éri meg, és mióta nézzük ezeket a rendszereket, azóta úgymond romlanak a százalékok, tehát mikor nem volt tudatos az ember, akkor mintha jó lett volna. Na de ez egy átmeneti időszak, úgyhogy hiszek benne, hogy megérik a dolog. nem Úgyhogy... tudom, lehet, hogy ez relációban hozható azzal, hogy az emberek is ugye változnak. De a másik, hogy változott a piac egyértelműen. Tehát az elmúlt Most időszakban... ugye mindenki okosabb, mindenki megkérdez. Igen, ugye a Covid után bejött az, hogy mindenki többet rendel online, Persze. úgyhogy ez is akarunk kitérni az online térre is, hogyha sikerül, úgyhogy
vannak tervek mindenképpen, csak egy elég hosszú folyamat. Ugye a lépcsőt is, ahogy megmásztam, hát mikor piacra jártam annak idején, hogy Facebookon a lepedőre kiraktam a telefont, felraktam Facebookon a pokrócra, és lefényképeztem. Én úgy voltam vele, hogy fú, ha ki tudok hozni magamnak egy pár százalék pluszt, akkor már nagyon jól jártam. Akkor utána már abban gondolkodtam, legyen egy kis üzlet. Fú, hát ha fent tudom tartani a bótot, és még marad nekem is, akkor nagyon jó. Aztán ugye az ember, ha nincs, hát ha az ember, ha tolószékben van, akkor járni akar. Ha járni, akkor már biciklikes, ha bicikli van, már kocsikes, ha kocsi van, már még jobb autó, már helikopterke. Tehát az ember mindig tolja fennébb a határokat, ez mindig így van. Engem, ami legjobban éltet, az a megvalósítási vágy. Tehát, hogy valamit alkossak, megvalósítom, kitalálom, hogy érvezem, hogy nyitunk még egy üzletet, vagy valamit kitalálunk, valami érdekességet, azt megvalósíthatom. Érzem, hogy tettem valamit, hogy elértünk valamit, ez ami éltet. Tehát ez a legjobb érzés. A pénz mellett az már csak plusz. Hát persze, az mindenkit motivál egyértelműen. De egyértelműen a pénz motiválja az ember, de az első az, hogy meg tudom csinálni, megcsinálom. Ezt imádom. Tehát ez a legjobb érzés. És hogyha megkérdezném tőled, hogy például miért menjek a VIP GSM-be, miért nem más üzletbe, mit mondanál, miért? Mert nálam mindenki egyenlő. Tehát próbáljuk a kliens, a vásárlói élményt növelni, mert eladni mindenki tud. Mert megveszed, eladod. De hogy kiszolgálni, azt már nem mindenki tud. Rengeteg helyen vásárolók, tényleg van, ahol szembehagyják a terméket, de van, ahol kiszolgálnak, és ott tényleg ott azt értékelem is. Próbálunk kliens élményt növelni, a kollégákat arra tanítani, hogy tényleg az embert kiszolgálják. Ha probléma van is, megoldjuk. Vannak hibáink, mi mindenkinek, hibázunk, de hál' Istennek a többsége pozitív, úgyhogy hát folyamatosan, mindig, minden héten kitalálunk valamit, kampányoktól kezdve a roncsprogram, meg volt régebbi a szerencsekerekünk, hogy lehetett nyerni mindenféle utazástól kezdve, napi szinten diákkedvezmény, ajándéktokok, fóliák. Úgy gondolom egyszer adni kell, hogy kapjunk, úgyhogy ez elejétől fogva ezt tartom és csináljuk. Én emlékszem a kis videóra, hogy fordultunk, hogy a néni, hogy meglepődött, hogy most ingyen kapod. Ja, igen, a barban, amikor voltunk. Ingyenbe soha se kaptam semmit. Na, nem is itt volt az ideje. Én Az ajándékfóliát, jó? Köszönjük szépen. Nagyon szépen köszönjük. én ezt meg se tudom, azért mondom, legalább engedd meg, pedig fizessek Nem kell. ki. Nekem az már elég, hogyha elfogadja. Hogy mennyire meglep engem az, hogy egy-egy ember úgy nagyon-nagyon félve veszi el azt az ingyet, azt hiszi, hogy ő azért kell adjon valamit. Igen. Hát valahol ez bennünk is van amúgy, ha visszagondolsz, mert én is, ha régebb kaptam volna valamit 10-15 éve, hogy ugye most már mai világban kicsit nagyobb trend lett, mert a TikTok felhozta, hogy mindenki ajándékoz mindent. Kicsit már megszoktuk, tehát van egy ilyen megszokás feelingje, de még sokan így vannak, hogy wow. Csak ez milyen fura érzés, hogy annyira úgymond elfajult a világ. Igen. Félünk egy valami ajándékot elfogadni, mert lehet, hogy annak... De igen, tényleg jó szívvel adom. Tehát én akkor, mikor adok valakinek valamit, hogy ha kisorsolunk, én nem gondolok arra, hogy hú, az még olyan fogja nálunk vásárolni, vagy olyan vásárolni nálunk. Nem, ő per pillanat azt megnyerte, adni szeretek, adni. Pörges és nyerj! Vásárolj okos telefont a VIP GSM üzleteiben, és próbáld ki a szerencséd. Meg eladni. A lényeg az, hogy maga ebből indult ki ez a név is nekem, hogy mikor kitaláltam, hogy legyen üzlet, hogy telefonokkal foglalkozzak, kellett egy név, ugye ez az alap, hogy vagyunk egy nevet. Én ezt akartam meg. Most lehetett volna Kulcsár GSM-mel Kulcsárnak hívnak, de hát lehet az is jó lett volna. Hogy ezzel hozható relációban. De hogy a VIP GSM élet VIP GSM, egyértelmű jó hangzik, hogy VIP, de viszont nekem nem ez volt az elsődleges, hogy VIP, hanem hogy mindenkivel annak idején én, mikor egyedül voltam, és mindenkit ugyanúgy szolgáltam ki, ha szegény volt, ha gazdag, ha más nemzetiségű, ha bárki, nekem minden kliensnek az egy lej, vagy a 10 leje ugyanannyit írt, mint a másiké. Hát így van. És mai napig ezt tartjuk, úgyhogy a VIP GSM ezért lett VIP GSM, mert mindenki ugyanolyan fontos. Tehát very important person, ugyanolyan fontos mindenki nekünk mai napig. Mindenki VIP nálunk. Próbálkozunk, igen. És így utóbbi időben valami nehézség esetleg, ami... Hát az elmúlt időszakban folyamatosan. Tehát a tavaly november óta, hogy kicsit tapasztaltuk ezt a visszaesést, ezzel egyenlőleg van egy csomó újítás, amit pont mikor visszáesett a forgalmunk, pont akkor jöttek új kollégák, akkor találtunk ki
újdonságokat, hogy kezdjünk el webshopot csinálni, kezdjünk el befektetni egyéb dolgokba, vettünk egy komoly programot az üzletnek, ami több 10 000 euró volt, és pont kibéreltünk egy raktárhelyiséget, tehát a kiadások nőttek, és a bevétel kisebb lett, úgyhogy napi szinten szorongok ezek miatt, nem a kiadások miatt, nem a pénz miatt feltétlen, hanem hogy mivel amit felépítettem évek során, per pillanat most úgy vagyok, hogy átmeneti időszakban vagyunk, de mivel látom a kiútat és látom a lehetőséget az üzletben jelenleg, ezért van bennem motiváció, vannak napok, mikor már magyarul a ki van, ezt kisipoljátok, de jó csapattal dolgozok együtt, szeretem őket, mindegyiküket, a hibáikkal együtt, úgy, ahogy nekem is mindenkinek a hibája, de csak előre. Nekem ez van a fejemben, hogy na próbálkozunk egyre jobbak lenni. És ha most én például kivennék a hátizsákokból egy időgépet letenni, és azt mondom, visszamehetsz 12-be, hogy az ifjú Zsoltnak adj valami tippeket, hogy mit csináljon másképp, mit csináljon ugyanúgy, mit mondanál neki esetleg? Ez egy jó kérdés. Úgy vagyok vele, hogy most mondhatnék bármit, de viszont azt mondom, hogy annak, hogy most itt legyünk, annak úgy kellett történnie mindennek, ahogy történt. Lehet, hogy ha másképp csinálnék valamit, akkor még előről lennék, lehet, ha nem is lett volna semmi belőle. Inkább azt mondanám, hogy ha megkérdezed esetleg, hogy mi lesz 5 vagy 10 év múlva, vagy 2-3 év múlva, arra van vízióm esetleg. Úgyhogy vannak víziók ilyen téren, hogy egy még nagyobb raktárépület, akár kiszolgál egy több üzlet, tehát akár tőlünk vásároljanak más üzletek, legyen még több üzlet. Milyen városokban gondolnád például, hogy még? Hát ugye rendszerbe gondolkodunk jelen pillanatban, tehát most nem arra gondolkodok, hogy van egy Segesváros, akkor egy legyen Bukarestben, hanem valamilyen szinten ilyen összekötve, hogy ha van Segesvár, akkor Vásárhely, vagy Szováta, vagy Udvarhelytől Csík, Gyergyó, tehát ez a zónákat próbálni kialakítani inkább, hogy közel legyenek egymás. Hát igen, a logisztika, üzemanyag, ez az, tehát igen. Meg a telefonstandokat is úgy alakítani ki, hogy azok is egymás mellett lévő falvakban legyenek, úgyhogy vannak víziók. Na, de ha már fele megvalósul is, amit elgondoltam, vagy ha már megtartjuk ezt a szintet, ahol vagyunk is, nem panaszkodok, de viszont szeretek megvalósítani, úgyhogy még bennem, míg a szívem dobog, míg a vágy, a tűz ég, addig még lesznek itten Ezért változások. kell kétszer annyit elgondolni, hogy Így a fele valósul meg, akkor az így már van. nagyon Hát, az ember úgy van az a mondás, hogy az ember el tudja képzelni, akkor meg tudja valósítani. Úgyhogy valahogy így vagyok én vele, hogy sose voltam az a nagy tanulós, az a nagy lángész. Ez most a suliban nem rossz tudom. gyerek hoztál. Megvan az érettségi, átmentem, minden rendben van, Hát de akkor viszont nem nem végeztem 3 egyetemet, nem is akartam, majd végeztem a sulival, már az első dolgom volt, hogy valamit üzleteljek, eladjak. Amúgy visszatérve, mielőtt lett az üzlet, volt vagy 6-7 munkahelyem, az biztos, tehát 2010-től 12-ig még elkezdtem telefonozni, hát legalább 5-6-7 munkahelyem volt, tehát itt kezdve benzinkúttól, építkezéstől, security cégtől, kezdve futárkodtástól, kezdve nem is tudom elmondani már hány cégnél dolgoztam, mindenhol 1 hónap, 1 nap, fél év. Egy nap olyan is volt, hogy 1 napot dolgoztam, mert olyan volt, hogy az jó munkahely nem lehetett. tudtam bevenni másnak, annyira nem tetszett. Na, és hogy voltak érdekességek, de nem gondoltam volna, hogy akár egy balesetből. Hát igen, szerintem Tudod, ilyen ilyen- eredett történetet még nem hallottam, hogy bulira menet baleset lesz is. Igen, Vederbe, tényleg kurva ebből is indult ki, onnan- az adta a motivációt, mert azelőtt amúgy, míg nem volt a telefonos üzlet, vagy nem árultam telefonokat, azelőtt már próbálkoztam árulni táplálékkiegészítőt. Tehát proteineket, proteincsokikat. Hogy te akkor már testépítéssel foglalkoztál? Hát nem foglalkoztam, tehát nem vagyok testépítő, szeretek edzeni, szeretek súlyozni, sportolni, de úgy maga ebben a közegben mindig benne voltam. És na, akkor is már úgy voltam vele, hogy ha nem így, de így odaértem, ahol akartam, tehát így, hogy mondják, ilyen tesztkurkereszt voltam, vagy vagyok mai napig, úgy gondolom. Úgyhogy igen, megvettem az internetről, eladtam itt Udvarhelyen, környékén, Facebookon drágábban. Tehát még csináltam ott ennek egy Facebook oldalat is, az volt a neve, hogy Udvarhely Nutrition. Nutrition, igen, tehát ez meg is van még úgy tudom, úgyhogy elkezdtem úgy csinálni ezt a távkéges dolgokat is, meg emellett utána volt egy
teherfuvarozási cégem, nem cégem, bocsánat, hanem volt egy papis dácsiám, amivel A régi hordtam Dacia. ki, tehát a telefonos dolgok előtt még volt egy ilyen fuvarozási dolog, hogy elkezdtem kihordani más embereknek segíteni kanapét, hűtőt, mosógépet, olyan volt malacot is vittem, mindenféle, amire megkértek, én kivittem pénzét cserébe. Hát sok mindent Tehát kell próbálkoztam. csinálni, hogy rád gyere, hogy te miben vagy jó. Ahogy mondják, hogy igen, meg Találni. kell próbálni több dolgot, úgyhogy próbálkoztam eléggé. Úgyhogy... És melyik volt az a legelső telefon, amire te úgy emlékszel, hogy az nagyon szeretted, nagyon megbízható telefon volt? Ez érdekes, mert ez a telefon itt is van. Hát ez a telefon volt, hát nem mondom az első telefonom, mert ez egy Nokia N70-es telefon, de ezt vettem magamnak én az első fizetésemből, 9. De osztályban. ez a telefon egy ilyen volt. Ez a telefon. Ez a telefon, Aha. igen. Otthon meg volt a dobozza, minden félretettem volt, és mai napig megvan. El voltunk 9-ben munkatáborba Magyarországra, Töröbúzát címerezni. És abból a pénzből vettem volt ezt a telefon meg. Emlékszem, akkor kerestem valami 34 000 forintot, és hazajöttem, beváltottam. A Snake az rajta van? Hát, beváltottam a pénzt, és bementem udvarhelyen, most nem nevezem meg melyik telefonos üzletbe, de akkor én... Egy telefonos üzlet? Igen, és megvettem ezt a telefont, amit... Emlékszem, hogy mennyi volt az ára? Hát, az a 30 valamennyi ezer forintot beváltottam, tehát valami 1000 körül, talán 1000 valamennyire lehetett átszámolva. Úgyhogy ez volt az első telefonom, amit én saját keresetből vettem meg, és ezt mai napig őrzöm, és működőképes. Érdekes, mikor megtartottad. Igen. Hát Úgyhogy sok mindenen átmentem, de a lényeg, hogy voltak még nehéz időszakok közben, mikor az ember mélyponton volt, de mindig úgy érzem, hogy ha valaki valamit magától el tud érni, saját erejéből, akkor ha utána az írból kell kezdje, még egyszer el tudja érni ezt a szintet, hogyha saját magától így van, hogy saját erejéből építette fel. Igen, így derül ki valaki. Meg segítettek, Úgyhogy, vagy csak magától. Én úgy gondolom, mindent lehet, csak akarat kérdése. Na, sokszor sok mindent csinálok nagy fejűséggel, meg meggondolatlanul, meg csinálhatnám okosabban, jobban, sokszor duplán dolgozok, de valahogy ez vagyok én. Na, próbálok meggondoltabb, meg higgadtabb lenni, de lehetnék előrébb, hátrább is, de valahogy ez vagyok én, így csinálom, hogy tőlem kitelik, de jó csapathoz dolgozunk együtt. Ez jellemez téged, akkor ez Igen, nincs, amit én igen, változtatni. igen. Vannak víziók, vannak tervek, remélem, hogy sikerülni fog a jövőben, bízok benne, bízok a csapatban, bízok magamba, bízok a VIP-gesem közösségében, hogy együtt még sokra tudjuk vinni, hogyha... Érdekes az, hogy régen például mennyi fajta telefon volt, milyen nagy volt a választék. De mostanában pedig inkább azt mondom, hogy ilyen 5 márkát a fel tudok sorolni, inkább ott van fel. Hát, és a többi nagyon háttérbe szorult. Szerintem igen, mikor kezdtem, akkor pont ott a vége fele kezdtem el, mikor még mindent árultunk, gombosoktól kezdve érintősig, akkor jöttek be az érintős telefonok. 2012-14 körül akkor még olyan érintősök voltak, hogy éppen hogy érintős volt. De akkor még volt Motorola, LG, a BlackBerry is. BlackBerry, hát ugye a BlackBerry találta ki úgymond az első színes, kijelzős telefont, aztán jött az Apple, az iPhone, és az iPhone miatt bukott be a BlackBerry effektív, tehát az iPhone volt az első érintőképernyős telefonok között, amelyik olyan telefon csinált, úgyhogy mai napig piacvezető márkák között tart. Hát mai piacot nézve az iPhone, tehát az Apple, a Samsung és a Xiaomi, ez a 3 nagy név van, a többi utána, de régebb ez nem így volt, tehát régebb, ha érintőképernyős telefon keresték, a Samsung volt akkor is, de akkor volt a Huawei, Motorola, a Sony, a Sony az brutál. Nekem is Sony Ericsson volt. Tehát van a Sony és a Sony Ericsson, az megint más, de a Sony, meg Motorola, tehát régebben ezek nagyobb nevek voltak, mai napig gyártanak telefonokat, de már nincs akkor a piacon. Meg bejött egy csomó új gyártó, Oppo-tól kezdve, nem is tudnám elsorolni, tehát rengeteg olyan név, amit nem tudok még kimondani sem. És neked most milyen telefonod van? Nekem iPhone-om van, iPhone. Egy 10 éve körülbelül iPhone-om van nekem. De ezt tőlem annyiszor kérdezik, hogy valamiért iPhone vagy Android, hogy melyik a jobb, ez a jobb, Én úgy vagyok vele igazából, hogy mind a kettő egy nagyszerű telefon. Tehát
az Android is ugyanolyan jó, mint az iPhone-nak a rendszer, az iOS. Kinek mire kell? Talán tényleg az iOS kicsit az iPhone-nak a rendszerre zártabb, de lehet annyival stabilabb is. A Samsungé több mindenre jó, lehet több mindent tudsz vele csinálni, egyikbe ez jobb, másikba az jobb. Úgyhogy mind a kettőnek van a piaca. Az iPhone kicsit ilyen trend telefon lett, úgy gondolom, hogy iPhone-od van, azt a wow. Na de neked milyen telefon? Nekem is iPhone-om van. Na és hogyha például én, vagy nem tudom, bárki át szeretné kezdeni ezt a telefonos bizniszt, akár üzletet szeretne nyitni, tanácsolnál, mit tanácsolnál neki? Ne kezdj el, mert a Egy konkrétan telefonos üzletet, vagy bármilyen? Hát egy telefonokkal szeretne foglalkozni, tartozékokkal, telefonokkal akár. Én úgy gondolom, hogy ha valamit nem építesz fel az elejétől fogva, a lépcsőt nem mászod meg, bejöhet úgy is, de viszont nem vagy hiteles. Ha viszont az elejétől fogva beletetted szíved, lelked, és tényleg ezt magadnak köszönheted, nem valaki másnak, vagy csak nem a szerencsének, úgymond, mert szerencse kell amúgy is. Tehát a lényeg, hogy fel kell építeni valamit. Tehát nem lehet egyből, nagyot kell álmodni egyértelműen, de fel kell építeni, meg kell mászni a lépcsőt, és utána pedig úgy gondolom, hogy hiteles tudsz lenni magadhoz képest, meg a kliensek, meg az emberek szemébe is, hogyha megmászod a létrát, úgymond. Meg kell mászni a létrát. Most ha hónaptól kezdve elkezdenék árulni mondjuk, nem tudom mi, mosógépeket, vagy bármilyen más elektronikai dolgot, vagy bármit, hiába, hogy telefont adunk el napi szinten, vagy sok telefont, de viszont abban nem tudnék hiteles lenni, mert az nem volt felépítve. Ha annak idején mondjuk 10 éve úgy kezdem, hogy mosógép alkatrészeket kezdek árugatni, meg stb. Azt építem fel, akkor abban vagyok hiteles, de valamilyen múltja kell legyen, tehát ugye semmiből nem tudok én hiteles lenni. Hát fel kell építeni, és meg kell mászni a létrát. Persze, meg tapasztalat. Legalábbis nekem ez így volt, úgyhogy de meg kell próbálni. Na jó, hát akkor köszönöm szépen, hogy elmondtad ezeket a dolgokat, remélem, hogy... Hát remélem, hogy érthető volt, tartalmas, meg... És tanult mindenki egy kis érdekességet, meg... Igen. Így jó volt nekem is elmondani, meg így visszaemlékezni ezekre a dolgokra, úgyhogy... Na, de azt nem gondoltam, hogy így indult az egész, ez Hát a igen, sztorival, ez nagyon igen. komoly. Egy balesetből. Ezt szerintem sokan nem is tudják. Hát nem igazán, csak a szívük baráti körzetleg. Eddig. Hát köszönöm a beszélgetést. Én is köszönöm. Örülök. És akkor további sok sikert kívánok. Köszönjük szépen.